Szénási Miklós vagyok, a Mecsek Erdő Zrt. Fejlesztési és műszaki osztályának a vezetője. A Mecsek Erdő Zrt. Az a 21 magyar állami erdőgazdaság közül az egyik. A Dél-Dunántúlon jellemzően Baranya vármegyébe végezzük tevékenységünket, több mint 55 000 hektár erdőn gazdálkodunk, a fő tevékenységünk az erdőgazdálkodás, de emellett rendelkezünk 2 erdészeti erdeiiskolával, számos ökoturisztikai látványossággal, attrakcióval. Területeinknek egy jelentős része az védett, illetőleg különböző természetvédelmi besorolással érintett, és hát ahhoz, hogy ezt az infrastruktúrát működtessük, egy elég jelentős gépjárműflottával rendelkezik a társaság. A flotta bővítése keretében összesen 32 darab Suzuki Jimny típusú gépjárművet szereztünk be, és ezekbe a járművekbe kerültek, ahol az autó flottakövető rendszernek a műszaki berendezései. A flottakövető rendszer az egyrészt könnyebbséget jelent számunkra a gépjárműflottánk üzemeltetésénél, ugyanis nem kell a kollégáknak kézzel menetlevelet tölteniük folyamatosan, hanem a jármű használata során a flottakövető rendszer automatikusan generálja le ezeket a menetleveleket. Az egyéb vezetési paraméterekből különböző nyilvántartásokat vezetünk, illetőleg a flottakövető rendszernek a mobil eszközön elérhető, illetőleg asztali számítógépen keresztül is használható háttérrendszeréből mi különböző lekérdezéseket eszközölünk. Egy nagyon jó használható rendszerrel találkoztunk, és egy olyan segítőkész csapattal, akik a különböző kéréseinknek eleget tudnak tenni, és eleget is tesznek. Ajánlani tudom csak őket bárkinek, aki egy kisebb-nagyobb flottát működtet, akár itt a régióba, akár az országba, mert egyelőre azt kell, hogy mondjam, hogy jó a kapcsolat és pozitív a tapasztalat a rendszerükkel.